És kedves nézőink, még lejöttünk ide alulra is, mert alulra van még izgalmasabb. De én nem megyek be a susnyásba, úgyhogy erre van egy ösvény. Menjünk az ösvényen. Itt egy kidőlt fa. Ott csorgolózik a maros. Hát ott horgászni szoktak. Olyan, mintha esne, közben már csak a szél fúj. Rövidesen meglátjuk a marost. Maros. Ott. És maros. Itt is érik a szeder. Teljesen maros parti hangulat. A vízpartokat mindig szeretjük. Egy. Na. Fújt, lehet, hogy lakik valaki. Ki lakik oda lent, kit rajta a víz. És mondja be a katka. Ne lő levegő, csak szabad íz. Spondja van, nadrág. Yeah. Szoktak tűzizni. Remélem látjátok, kedves nézőim. Hát ez a maros part. No, szerintem ennyi. Mivel nem akarok nagyon belezúgni, azért nem megyek tovább. Sziasztok! Ja, és nyomj egy lájkot, meg iratkozz fel, ha még nem volnál. Haha.